Okay. Ja, okay. Szóval ugye ez volt a negyedik forduló az Extreme Enduro bajnokságban. Az elsőről egy műtétről távol kellett maradnom, a második az Piliscséven volt, az elég jól sikerült, ott nyertem. Utána jött Németh Kornél, aki ugye ebben a sportban úgy érzem, hogy verhetett, és meg kell említeni, hogy azt, hogy most tudtam nyerni, azt gondolom, hogy annak köszönhető, hogy ő nem volt itt. Ez tényleg annyira speciális felkészülést igényel, ami nekem azt gondolom nincs meg, megvan egy alap 30 éves útnom, mert körülbelül 30 éve versenyzem. Na persze egy jó rajt, meg egy kis szerencse, hát ezt mindig elmondom, hogy ez maga, ami a versenyeken számít. Maga a pálya, ugye mivel extrém akadályokról beszélünk, nekem ez mindig egy pupa hátamra. Főleg ez a köves egyenes volt olyan, amivel egyszerűen nem tudom, mit kell kezdeni. El tudom képzelni, hogy kéne rajta átmenni. De egyszerűen annyira kemények ezek az elemek, hogy attól való félelem, mint az első körben is volt egy olyan esésem, hogy így röhögtem magamon különben. De a felvezetőn a köveknek le voltak ilyen traktorgumik rakva, és azok előtt ugye vizes árok volt, és ahogy neki mentem, elcsúszott rajta az elsőt, és beestem a kövek közé. Az alap, hogy annyira nem puhára esik az ember, a kövek meg nagyon kemény. Így emiatt van bennem egy ilyen tartás is ezzel ellen. A motorozási formák között. Az, hogy most maga egy versenyen 5 kört vagy 2 órát kell menni, vagy 2 napot, szerintem teljesen minden, ugyanúgy kell tudni motorozni. Az alapmotorozási készségnek kell, hogy meglegyen az embernek, én meg az, hogy szeresse ezt csinálni. Hát nekem tényleg ez egy hatalmas kikapcsolódás a munka mellett, hogy megélni soha nem tudtam belőle, ezért megmaradt egy olyan hobbi, amit hála Istennek még jól is csinálok így a viszonyokhoz képest. Ennél több persze lehetett volna elérni. Mindig kérdezik, hogy mi lett volna a világbajnokság, az Amazon, meg egy rendes felkészülés kapott, és talán amikor az Európa-bajnokság élvonalában tartoztam Enduro-ba, akkor lett volna rá esély, hogyha tényleg mögém állnak, akkor még többet tudok elérni. Igazából nem bánom, hogy ez nem így lett, mert mindig is a motorhoz volt a színe a csücske. Külföldre kéne menni, tehát most külföldre meg az másfelkészülés kéne. this time it feels like home.
A felkészülés nekem két részből áll, nagyon szeretek sportolni, tehát imádok futni, egyéb ilyen felkészítő sportokat csinálni. Most, hogy a lábamat ugye megműtötték még áprilisban, nem igazán jött még rendben, tehát az a baj, hogy maga az izület, az volt több sérülésem és mindig rásérültem, tehát emiatt már nem az igazi, tehát most így a futást azt nagyjából el kell hagynom, emiatt ugye heti egy vagy két motorozást szoktam csinálni, de azt is így azt gondolom a kezdtelés szinten, és nekem ez bőven elég, mert tényleg annyira elfáraszt az egész hetes munka, aminek végül is vállalkozók vagyunk, ezért vége nincs. All the sounds that kept me sitting down been washed away when I'm with you. 2011-ben volt egy sérülés a térdemben, amikor letört szerintem ketté tört maga a meniszkusz rész a porcon belül, és viszonylag hamar rendbe jött, valahogy úgy állt be, hogy pont jól működött, tehát rá egy hétre ugye királyválasztó voltam, nagyon sok időm nem volt regenerálom is, kompressziós törés volt ez, és tavaly Portmányban volt egy ugrás, ahol szépen érkeztem, és nagyon kapott a térdem, hogy akkor valószínűleg elmozdult ez az egész, és onnantól kezdve fájt a futás, és mindig bevizesedett a térdem, és emiatt ilyen folyamatos gyulladás volt, és ugye ennek a tisztítása, emiatt volt csontkinövés, azt szedték le, illetve hát tisztították az üveg belsejét, de hát nem nagyon maradt benne valószínűleg porc, és hát most ennek viszont meg itt a levét. Most még van egy-két ilyen alternatív megoldás, amit fogunk csinálni, hát bízom benne, még sokat fogok tudni futni, mert az is egy nagyon jó kikapcsolódás számomra. Szóval az egy jó kérdés, hogy mi újat tud mutatni egy verseny, meg egy versenyfajta, meg az ellenfelek. Az a mondás, hogy jó pap holdig tanul, ezt én elhiszem, és mindig látom azt, hogy hol vannak a hibái, meg mind kéne változtatni. Próbálok is ezen dolgozni, de hát maguk ugye a célok, meg a motiváció teljesen más. Ugye régen ugye vitt a vérem előre, persze most sem adom könnyen a véremet, mert versenyzőnek születtem, érzem, és hát emiatt mindig újabb célok vannak. Külföldön ugye nem voltam annyit, meg én igazából nem nagyon szoktam foglalkozni másokkal. Én magammal szeretek foglalkozni, a versenyzés inkább arról szól, hogy az ember saját magát győzze be. Most, hogy a pályán rajta kívül is vannak ellenfelek, az nagyon helyes, hogy ebből áll a verseny, de én soha nem azzal foglalkozom, hogy az ellenfelem, hogy versenyzik, hanem azt, hogy én hogy tudok tökéletesíteni a saját technikámon. Most, hogy trükköket persze megnézem, hogy milyen éveken miért fordulnak, és ez egyértelmű, hogy ez visszajönne. Most még a Fortnite-től tanultam viszonylag szerintem sokat az utolsó versenyben. Az a fajta dinamika, amit ő csinál, az hiányzik, úgy gondolom, az én motorozásokból, és hogyha ezt ugye meg tudnám csinálni, én is tudnék gyorsabb lenni értelemszerűen.
Csajoknak az őszfej kéztartás, megvan. Biztos.